Kiváló tisztelettel köszöntöm, Berkics Miklós vagyok, és a következő néhány percben engedje meg, hogy bemutassam önnek a Forever lehetőségét. Ez a lehetőség az én életemet megváltoztatta. Változtassa meg gondolkodását, mindennapjait, és ezzel életét is. Nézzük azt, hogy a 21. századi embernek milyen kihívásokkal kell szembenéznie. Többletmunka, hosszabb munkaórák, hosszabb utazások, lehet, hogy az állása bizonytalan, és bizony a nyugdíjas évek is elgondolkodtatnak, hogy mennyire lesznek majd biztonságosak. Mire lenne szükségünk? Hát több időre, hogy együtt töltsük a családunkkal, utazásokra, és lehet, hogy egy új autóra. Vagy több pénzre, vagy megszabadulni a hitelektől, vagy gondoskodni a nyugdíjas évekről. Mi lenne, ha lenne egy olyan munka, ahol nincs főnök, ahol azokkal az emberekkel dolgozunk együtt, akikkel jó időt tölteni, és ezt az egészet otthonról lehetne irányítani. Nos hát, a pénz nem minden, a jólét nem minden, fontos, hogy az elvégzett munka után megkapjuk az elismerést, a dicsérő szót is. És mindenféleképpen azt mondják, ha egészség van, minden van. Tehát fontos, hogy tegyünk azért, hogy egészségesebben élhessünk. A dián látható úriember, Rex Moon 1978-ban alapította vállalatunkat, amikor az aloe verát összekapcsolta a hálózati marketinggel. Ebből jött létre a Forever Living Products. A mai napig hihetetlen, de ez egy családi vállalkozás, ami családi értékrendre épül. Jelen pillanatban elmondhatjuk azt, hogy nem csak Magyarországon, régiónkban, Európában, de az egész világon, amit képvisel, kategóriájában világelső. Számok tükrében a Forever Living. Jelen pillanatban közel 160 országban vagyunk jelen. Éves forgalma vállalatunknak megközelíti a 3 milliárd amerikai dollárt, és ahogy a dián is látszik, komoly visszafordításokat, befektetéseket eszközöl a vállalatunk. Fontos, hogy minden egy kézben van. Egészen a termékfejlesztéstől a kész termékig minden a Forever irányítása alatt. Elgondolkodtató dolog az, hogy készpénzgazdag és hitelmentes cég akkor, hogyha pénzt akarunk keresni, és rendszeres, pontos, biztonságos kifizetést keresünk. Nos hát, ha ön szeretné összekapcsolni az életét egy biztonságos, kiszámítható lehetőséggel, íme a közel 40 év számok tükrében mindenféleképp arról tanúskodik, hogy semmiféle politikai változások, gazdasági ingadozások nem befolyásolták cégünknek töretlen növekedését. Termékeinkről. A mi vállalatunk a legtökéletesebb aloe vera termékeket állítja elő, a Barbadensis Miller legnagyobb termesztője, feldolgozója. A Forever vállalat több mint 200 féle különböző készítménnyel gazdagítja életeinket. Hogy miért a Forever termékei? Hát először is a világ első számú termesztői vagyunk. Aztán a vállalatunk semmiféle kemikáliát, növényvédőszereket a növények termesztésénél nem használ. Csak is kizárólag kézzel válogatja, és csak a növény belsejében levő belső nedvet használja fel a termékekhez. Egyedül álló világszabadalommal rendelkezik, aminek a segítségével képes a növény nedvét életben tartani, különböző vitaminok és hőmérsékleti kezelés segítségével az asztalunkra kerülő aloe vera termékek a természet teljes frissességét biztosítják. Csak is a legjobb minőséget állítja elő a Forever vállalat, vagy azon a területen nem is állít elő terméket. A Forever termékei a legszigorúbb élelmiszeripari szabványoknak felelnek meg. Az Aloe Tudományos Tanács elismerő bélyege, és ahogy megyünk körbe a földön, változnak vallások, népcsoportok, szokások, nem mindenben értenek egyet, de abban, hogy a Forever termékek minősége magas, és hogy ezekre a termékekre szüksége van, egyértelműen minden kultúra igent mond. Nézzük meg a Forever termékeket. Hát kínáljuk a legegészségesebb italokat aloe verából, a Natur Aloe Vera Gel mellett az áfonyás, a barackos aloét, illetve a mozgás szabadságát szimbolizáló Forever Freedomot. Ismerje meg 69 napos programunkat, amellyel tökéletesítjük életmódját.
Ha aloe veráról beszélünk, mindenféleképpen eszünkbe jutnak a szépségápolási termékek, a személyhigiéniai termékek, amelyekben a Forever vállalat a legmagasabb színvonalat képviseli, készítményeinket kisállatokon és a háztartásában is használhatja. Ismerje meg termékcsomagjainkat, a C9-es csomagot, a Fit csomagokat, a Vital 5-ös csomagot, a Touch of Forever csomagot, amelyekkel a legkedvezményesebben juthat a termékeinkhez. Nagyon szerencsések vagyunk, hiszen a termékekkel kapcsolatban egy szakmai tanácsadó testület segíti munkánkat, akiknek nagyon hálásak vagyunk, és munkájukat köszönjük. Amennyiben ön többet szeretne megtudni a Forever készítményeiről, úgy kérje a következő videónkat, amely egy hangos videó termékkatalógus. Nos hát, kik lehetnek a vásárlók? Kik azok, akik fogyasztják ezeket a termékeket? Nos hát, Magyarországon és a régiónkban hónapról hónapra közel 1 milliárdos forgalmat bonyolítunk, tehát egészen biztos, hogy akár az ön munkatársai is nyitottak ezekre a termékekre, biztos, hogy kipróbálnák a fogkrémet, a dezodort, a további higiéniai termékeket, egészen biztos, hogy az ön környezetében is élnek olyan emberek, akik szeretnek mozogni, sportolni, akik fitness őrültek, és egészen biztos, hogy az ön családja, gyermekei, nagyszülők, szülők erre a termékcsoportra nyitottak lesznek. Minden barátunkat és ismerősünket potenciális fogyasztóként vehetjük számba. Igen. Amikor találkoztam a Foreverrel, én is ezt a kérdést tettem föl magamnak, hogy vajon én használnám ezeket a termékeket? Nos hát, amikor az első terméket megnéztem, és kipróbáltam, az én életemben ez a Forever Light, illetve Ultralight volt, elfoglalt és zaklatott életvitelemnek következtében rendszeresen hiányosan táplálkoztam. Nekem az első termék a Forever Light, illetve Ultralight volt, amivel tökéletesítettem a táplálkozásomat. Aztán szépen lassan az összes többi termék belopódzott a fürdőszobába, a nappaliba, a konyhába, az autóba, a táskámba, a zsebembe, és ma már minden, amerre nézek, Forever termékekkel van tele. Nos hát bizonyára gondolkodik rajta, hogy milyen potenciális kereseti lehetőség rejlik a Forevernél. Még mielőtt ebbe belemennénk, be kell mutatnom két úriembert, Lenkei Péter General Managert és dr. Miles Sándor Country Managert. Ez a két úriember felügyeli a marketing munkánkat, és minden egyes alkalomban felhívja figyelmünket a nemzetközi üzletpolitikában szereplő pontokra, hogy szigorúan tilos mindenféle jövedelembecslés és ígérgetés. A példáinkban szereplő potenciális bevételek nem garantáltak, de reálisan elérhetőek kitartó munkával. Nézzük meg a piacot, ahol dolgozunk. Egy több milliárd dolláros iparágazatban veszünk részt, ahol folyamatos és növekvő a globális piac. Csak önmagában a vitaminok és a táplálékkiegészítők hihetetlen dollármilliárdokat termelnek. Kozmetika, szépségápolás, szerintem a 10 legnagyobb forgalmat bonyolító ágazat között ott van, és jelen pillanatban a sport, a mozgás, a fit program nem csak egyszerűen divat, hanem az egészséges életmódnak az egyik része. Úgyhogy a termékeinknek mindenféleképpen hatalmas nagy potenciálja van. És nézzük meg, hogy bevételi szempontból hogy is néz ki a mi marketingrendszerünk. Termékforgalmazás. Tudom, hogy legtöbb esetben ez egy negatív töltésű szó, de ha ön bármilyen kiskereskedelmi egységbe bemegy élelmiszert vásárolni, ruhát vásárolni, bútort, vagy ha bármely hálózatban megtölti az autóját benzinnel, gázolajjal, üzemanyaggal, ön forgalmat bonyolít. Hogyha meg van elégedve ezzel a termékkel, amit vásárolt, és tovább ajánlja, és az ön barátai és ismerősei ezekből vásárolnak, ugyanott, ahol ön ezt vásárolta, akkor további termékforgalom jön létre. Tehát ön akár akarja, akár nem, nap mint nap termékforgalomban és termékforgalmazásban vesz részt. Mi lenne akkor, hogyha ebbe vinnénk egy kis szisztémát? Mi lenne akkor, hogyha ön lecserélné az eddig használt termékeket Forever termékekre, mind a személyhigiéniai termékeket, mind az energetizáló termékeket, mind a szépségápolási termékeket, mind a takarító tisztítószereket, és mindent a Foreverben vásárolna. És saját vásárlásai mellett megelégedett termék tapasztalataira építve létrehozna egy törzsvásárlói kört a Forever cég részére. Lehet ez 5, 10, 15, 20, 25 emberből, itt nincsenek korlátok. Nos, a mostani dián látható
példát vesszük, ez akár több 10 000 forint kiegészítő bevételt jelenthet az ön pénztárcájába. Nézzük csak meg. Először is az ön személyes vásárlásai után kedvezményeket kap. A második lépésben a kialakuló törzsvásárlói kör fogyasztása után a Forever-től szintén juttatásokat kap, és ha átmegyünk a dia másik oldalára, és ha ön az üzleti lehetőséget megosztja barátokkal, ismerősökkel, és további Forever üzleti partnereket szponzorál, az ő forgalmuk és az ő általuk kialakított, akár 5-10-15 főből álló törzsvásárlói kör forgalma után jövedelmet fog kapni. Nézzük meg a hálózatépítés számokban. Ha ön például 2 embernek továbbadja az üzletépítési lehetőséget, megtanítja nekik szintén, hogy hogyan adják tovább 2 embernek, és megtanítja a tanítást, hogy ők is hogyan adják tovább ezt 2 embernek, akkor rövid időn belül akár egy 30 főből álló csoport fog fölépülni törzsvásárlókból és üzleti partnerekből. A jelen pillanatban dián látható példánk egy menedzseri üzletnek a nagyságrendét mutatja, amely egy nyugat-európai színvonalú bevételt biztosít önnek és a családjának. Nézzük, mi történik, hogyha egy picikét nagyobb lendületet veszünk. Hogyha 2, 3, 4 vagy akár 5 embernek adjuk oda az üzleti lehetőséget, és ezt az 5 embert tanítjuk meg arra, hogy ők is hogyan szponzoráljanak 5 embert, majd ők is 5-öt, tehát 5, 25, 125, és így egy hatalmas nagy üzleti csoport, amelyhez hatalmas nagy törzsvásárlói csoport fog majd felépülni. Nos, a Forever vállalatnál az aktív bevételek mellé jogdíjszerű, passzív bevételt biztosít a Forever vállalat. A menedzseri szint felépülése után az önmenedzser üzletéből újabb, alsó hálózatbeli menedzseri csoportok fognak felfejlődni. Nos hát, ezek nem csak az ország különböző városaiban és településeiben, hanem a határokat átlépve Magyarországról Európába, akár a tengeren túlra, Észak-Amerika, Dél-Amerika, Afrika, a világ összes országában, 160 országban lehet önnek forgalma, hiszen manapság az internet segítségével, a közösségi médiák, Facebook segítségével a világ összes emberéhez eljuttathatja a Forever termékeit, a termékeknek az erejét, illetve a marketing rendszerünknek a zsenialitását. Nos, összegezzük, hogy milyen bevételi lehetőségek is vannak, tehát azon kívül, hogy ön a saját vásárlásai után kedvezményekben részesül, azok után, hogy ön a saját törzsvásárlói csoportja után visszatérítéseket kap a Forever cégtől, miután ön eléri a menedzseri szintet, megbeszéltük, hogy akár egy nyugat-európai színvonalú bevételt is realizálhat, hónapról hónapra, és ha az ön csoportjából újabb menedzseri csoportok fejlődnek, mondjuk 1 vagy 2, akkor a dián láthatja, akár megduplázhatja ezt a bevételt. Senki nem tudhatja meg, hogy akár egy 3., 4., 5. menedzseri csoport is felfejlődjön az ön üzleti csoportjából, de lehet ez akár egy 6., 7., 8., 9., 17-nél Gyémánt Zafír, vagy akár 25 ilyen első generációs csoport is felépülhet. Itt valójában igazából csak az ön fantáziája szabhat korlátokat és gátat a bevételi lehetőségnek. Nos, a Forever vállalat folyamatosan ösztönző programokat ír ki a részünkre, amiknek a segítségével motiváltan tart minket. Ki ne örülne egy új autónak például? Ki ne örülne, ha a meglevő autójának a törlesztő részleteit átvállalná egy cég? Például a Forever vállalat. De ha mondjuk az ön autója teljes mértékben tehermentes, akkor a hónapról hónapra jelentkező 400, 600 vagy 800 eurós extra juttatást elköltheti irodabérlésre, lakástörlesztésre, a gyermekeinek a továbbtanítatására, bármire. Szeret ön utazni? Mi a Forever vállalattal? Minden évben legalább 3 alkalommal egzotikus, szemnél szebb utazásokon veszünk részt, 5 csillagos szinten, és ami még egy érdekesség, hogy a Forever vállalat ezt bőséges költőpénzzel is segíti. Nos, a marketing rendszerünknek a koronáját a Chairman's Bonus, mint egy 13. havi kifizetési rendszer képezi. Miután elértük a menedzseri szintet, és minden 12 hónapban aktivitást mutatunk, a Forever cég marketing rendszerének előírásait teljesítjük, vállalatunk egy 13. havi kifizetést eszközöl. Ez akár több ezer dollár, vagy több 10 000 dollár, vagy akár a 100 000 dolláros nagyságrendeket is elérheti. Hát, hogyan építsünk csoportot, vagy kikből építsük
föl ezt a csoportot? Kik lehetnek potenciális üzleti partnereink? Végeredményben bárki. Lehetnek ezek rokonok, barátok, ismerősök, a körülöttünk élő emberek, bárki, aki önnel szembe jön az utcán. Nézzük csak a folyamatát. Első lépésben segítünk önnek a potenciális jelölt kutatásban, csoportosításban. Második lépésben segítünk önnek abban, hogy ezekkel az emberekkel hogyan vegye fel a kapcsolatot. Személyesen, telefonon, az internet segítségével, Facebookon, videóüzenettel. Utána segítünk ezeknek az embereknek bemutatni a termékeket és a lehetőségeket, szintén vagy személyesen, vagy a net segítségével, vagy egy üzleti prezentáció, családi marketing, nyilvános bemutató segítségével, egy felvett videó segítségével, és utolsó lépésként a kérdések megválaszolása után kiválasztjuk a termékeket, termékcsoportokat, és vagy személyesen, vagy online beregisztráljuk az illetőt. Kerek az egész. Önt regisztráljuk, jelölteket kutatunk, segítünk a kapcsolatfelvételben, segítünk a barátok, ismerősök tájékoztatásában, információval való ellátásában, utána megbeszéljük az ön céljait, hogy miért volna hajlandó velünk együtt dolgozni, elkészítünk egy tervet, utána pedig egy aktivitási táblázatot, hogy a hét mely napjain, mely órákban hogyan dolgozzunk együtt, közösen csapatban. Nos, nézzük, mit mondanak az emberek. Feltétlen felhívnám a figyelmét arra, hogy mindig olyan emberrel beszéljen a Forever lehetőségéről és a termékeiről, akik képben vannak, magyarul használják a terméket, és a marketingrendszerrel pénzt keresnek. Soha ne csináljon piackutatást, és soha ne beszéljen olyan emberrel, aki ebben a témában és ezen a szakterületen kevés információval rendelkezik. Nos, nézzük, Veronika és István, főnővér és banki alkalmazott volt, akik most már évtizede a Forever vállalkozással élnek, és az egész családjuk a Forever vállalkozást képviseli. Vagy akár Kati és Attila, akik kereskedők voltak, ma már tudják azt, hogy vállalkozói oldalról, kereskedői szempontból mennyivel jobb egy multilevel marketinggel kockázat nélkül, kicsi befektetéssel maximális bevételi lehetőségeket elérni. Vagy akár itt van az én szerény személyem, aki vasúti forgalomirányító volt, őszintén megmondom önnek, sokkal, de sokkal jobb aloe vera forgalomirányítónak lenni, mint vasúti forgalomirányítónak lenni. Nos hát, nézzük Emiliát és Tamást, akik pedagógus és vállalkozó volt. Jelen pillanatban közösen építik a Forever vállalkozásokat. Vagy Adrien és Péter, akik orvosok, hivatások mellé gyönyörű szépen beillesztették a hálózati marketinget, és még több időt tudnak fordítani magukra és a családjukra. Piroska és Árpi, Piroska varrónő, Árpád lakatos. Eredeti szakmájukkal nem tudtak volna ilyen életszínvonalat biztosítani önmaguknak és gyermekeiknek. És még rajtuk kívül számtalan ember találta meg a jobb élet lehetőségét a Forever vállalatnál. Lehet, hogy ön lesz a következő? Nos, a Forever előnyei. Nekünk bizonyított üzleti modellünk van. Határtalan kereseti lehetőségek, bevételeinek csak az ön gondolatai szabhatnak határt. Fontos, hogy passzív bevételi lehetőségeket biztosít a cég, és még fontosabb, hogy passzív bevételi lehetőségeket biztosít a cég, és ezek örökölhetők. Teljes rugalmasság, ön dönt, hogy mikor és mennyi időt szán a vállalkozására. A Forever vállalat biztosítja az írott, nyomtatott, a videó, a hanganyagképzést teljes online és offline minőségben. Elismerés. A Forevernél nem minden a pénz, fontosnak tartjuk azt, hogy az elvégzett munkánk után elismerést, dicséretet kapunk, és önmagunk minőségi jobb változataivá válhatunk. Az ön fejében lehet, hogy most ez a kérdés merül föl, hogy vajon működni fog ez nekem. Nos, ha komolyan gondolja, és hajlandó időt és energiát befektetni velünk együtt, és ha készen áll megtanulni egy új szakmát, készen áll egy kihívásra, ha megvan a motivációja, ha megvan, hogy miért volna érdemes ezt a lehetőséget megragadni, ha hajlandó együtt dolgozni azzal az emberrel, aki önnek ezt a videót elküldte, felkészült arra, hogy megossza ezt a lehetőséget az ön baráti társaságával, ha képes arra, hogy nagyban gondolkozzon, családjáért, önmagáért, akkor úgy érzem, hogy nagyon-nagyon jó csapat leszünk mi együtt. Hozzon egy döntést, és kezdjünk el együtt dolgozni. Mik a következő lépések? Nos hát, töltsön ki egy regisztrációs lapot, vagy
regisztráljon online a Forever hálózatába, regisztráció után válassza ki, mely termékeket próbálna ki szívesen, rendelje meg üzleti csomagját, vagy a C9-et, vagy a fitness csomagokat, vagy a vitalizáló csomagot, vagy akár a Touch of Forever csomagot. Fontos dolog, miután megkapta a termékeket, egyeztessen időpontot a leendő üzleti segítőjével, szponzorával, tervezzenek. Tapasztalataim alapján, ha nincs terv, nincs eredmény. Ha ön a Foreverben sikert, eredményt, pénzt, elismerést szerezne, az első lépés ezen az úton a tervezés. Nos, az ön jövője egy jobb életstílus, több szabadidővel, gyönyörű utazásokkal a Foreverrel, egy gyönyörű szép új Forever-ös autóval, több pénz, hiszen a vállalatunk 10 kifizetési lehetőséget biztosít az ön részére, szabaduljon meg a hiteleitől, készüljön föl a nyugdíjas éveire, legyen nyitott a főnök nélküli, otthonról végezhető üzletépítéssel, barátok, ismerősök, csapattagokkal, legyen sikeres a Foreverrel, éljen jobban, gyűjtsön be sok elismerést, vagyonosodjon. Ha van egészség, mint mondtam, minden van, a Forever termékeivel tökéletesítse ön is az életstílusát, éljen jobban, szebben. Köszönöm megtisztelő figyelmét, bízom benne, hogy ön most tele van kérdésekkel. Ezeket a kérdéseket tegye fel annak az embernek, aki ezt a videót elküldte önnek. Bízom benne, hogy minden kérdésre ön megkapja a megfelelő választ, és a jövőben a lehető leggyorsabban találkozzunk a következő Forever üzleti találkozón. Minden jót kívánok!